Hungry 7 Heritage Episode 13. It's been a while since the last one, isn't it? Yeah, that's okay. IRL, all that stuff, plus Gary's been having some burnout, so it makes sense. Am I supposed to drop that bomb? Oops. If so, oops. I won't go any further into it. You guys know what it means. I'm gonna get in trouble with Gary. Why'd you tell them that? Oops. That's how know that. And no one watches this shit anyway. Okay, that's a lie, because if I say that, people could be like, no, I watch this shit, it's shit, but I like it. No. Oh, and don't take anything I'm saying here to this to heart. This is just me stalling. We're trying to get the theme song. Yeah, there's a fact they have nothing to say featuring the theme song. Oh yeah, in the last episode we saw the Evil Corporation filming the pledge. Look, he's got to see an Evil Corporation in a church with frickin' Alexander there, which is not the movie series Alexander, it's the Heritage Alexander. Different timeline, different universe, that stuff. Oh, David. Idióták! Végzetes hiba volt ide jönnötök, és ellenünk fordulnatok. Yeah, you just beat the guy who was stupid enough to use weather painters without links. We didn't even see the duel. El fogjuk pusztítani. Then again, he's playing weather painters without links, so he was doomed from the start. Ezek a hülye dimenziók és alteregók. And I only remember that because I don't forget something that stupid. All the other dimensions are too confusing. Boy, you have no idea. He realized that Hungry 7 makes no sense. Szóval ez a tervetek. A dimenziók létezésének lehet, hogy nincs egy kiemelkedőbb haszna, de léteznek. Ugyanúgy, ahogy a különböző bolygók az űrben. Na meg mit értek el azzal, ha a tartomány dimenzióit elpusztítjátok, ha ezen a tartományon kívül rengeteg másik is létezik tőlünk távol? Én, a dimenzióőrök vezéreként nem fogom hagyni, hogy szánalmas kis tervetek megvalósuljon. Yeah, but you're incompetent. Quick, jog after him! Go! Nem látsz a szemettől? Hova rohansz ennyire? Where are you going to Russ? I can see that! Ne állj az utomba se rejt. Fontos dolgom van. What a rude man. He leaves. Thank goodness the main character was able to run into that man at that convenient time, otherwise we'd be screwed. Stop following me. Hey, how's it going? I like that look. It look like, why are you here? Komolyan. Ez a két nyomvatkölyök ért ide elsőnek. Hey, kids are fast runners. Vesztetekbe rohadtatok, remélem tudjátok. Bújj ki a lyukadból, rohadék! Tudom, hogy te szórakozol rengésekkel. And you know this how? De megváltoztál az évek alatt. Mi szél hozott erre? Az első kísérleted miatt összeomlott a házunk, és a szüleim a romok közt haltak meg. Azt ígérted, hogy ebben a dimenzióban nem fogsz több kárt tenni. Megbűnhődsz minden egyes halottért, te féreg! Mi ez az egész? Ez az ember, a Crepitus vezére. Cabeza. Dimenzió ellenes szervezet. And we called the cops on him. They'll be here in no time. Szóval így kifecseksz mindent a szervezetről, te áruló. Mindkettőtöknek ez lesz a sírhelye. Crepitus. Szóval akkor ti művetek a Dimension Explosion is, ami Uránál volt? The Dimension The Dimension Explosion was merely a test. Készülünk. A
tartományban lévő 7 dimenzióra. Chain detonation, detonation blast, and some other card. Kérdése. És végre minden dimenzió okozta az űrzavar megsemmisül. This is just one big plot to be like, okay, now there's not going to be any more confusion of the original Hungry 7 timeline, because this timeline will fucking destroy it. Gyere elő és szállj szembe vele! Jerry, elfelejtetted már. We have Jerry and Gary. Párbajozni, ahogyan ti. Sajnos What do you mean you can't duel the már same way? használhatatlanok. Helyette az elmémmel fogok nektek hatalmas kínokat okozni. What? Dimenzió utazásaim során rengeteg szörnyűséggel kellett szembeszálljak. Többször is elbuktam, így a karjaim sajnos teljesen lebénultak az elektromos párbajrendszer hatására. Viszont a Crepitusnak köszönhetően kifejlesztettünk egy rendszert. Így az agyammal képes vagyok irányítani a párbajt egy virtuális mezőn keresztül. But we're in the real world like nature, not inside like your church where you would have a controlled environment. Különböző aktivátor. Activators. Szükségem a segítségedre. Ne avatkozz bele a dolgaimba. Unfortunately, I'm stuck in this duel Engem is too. ugyanúgy érint ez a dolog, mert az én küldetésem is a dimenziókhoz köthető. Akkor én kezdek. Játszok egy Pot of Desire. This guy got into the brains. Legfelső 10 lapját, hogy 20-assak 2-t. Aktiválom a Card Distraction-t. Mindannyian eldobjuk az összes lapunkat, majd húzunk ugyanannyit, mint amennyit eldobtunk. Aktiválok egy Snake Raid. Kiválasztok 4 reptile típusú szörnyet a paklimból, melyet aztán a temetőbe küldök. Mégis miféle taktika ez? Abyss, Ostobaság volt probably. neked is beszállnod ebbe a párbajba. Or whatever the fuck they call them in the TCG. Abyss is just easier to say. A 4 reptile... Mind you, I don't care what they are because they're all pieces of cardboard, so I don't care what the names A are. temetőbe küldött Element Saber Molehu. Element Mivel Sabers. összesen 5 Dark szörny van a temetőben, a kezemből speciálisan megidézhetem An Elemental Lord. The Elementar Lordot. Ah, crap. A képessége, hogy amikor ő megidéződik, a pakliból a It's kezembe kereshetek Sangan. egy 1500 vagy alacsonyabb támadópontú szörnyet. Ez Kuri Bandit lesz. Very A bandits. temetőben lévő 4 Element Saber szörnyek képességét aktiválom, így mostantól víz attribútumok lesz. How did you send Element Sabers to grave with Snake 5 Rain? vízelevű szörny van a temetőmben, ezért Carb speciálisan destruction. leírhatom a kezemből Of course. Rolling Laciát. Oh, great. The thing's delinquent Az duo. idézésekor el kell dobnod 2 lapot a kezedből. Szóval Jerry, kérlek a 2 jobb szélsőt. Tüntesd. A 2 8-as szintű Elemental Lordomat összefordítom. It says this isn't them leaving the field, their effects don't Jelenleg activate to negate the 68-as battle számú phase, Sanafon. I believe. Aktiválom Sanafont képességét. Egy Now we don't get materiális grave cserébe. effects. Nem idézhet senki szörnyeket a temetőből a következő Grave körvégén, summons, I should ahol clarify. nem pusztítható el kártya effektekkel. It's got 4900 attack, which was just boosted to 5000 thanks to sending material to the grave. A köröm végén megidézem Kori Banditot, majd aktiválom is a képességét. A paklim legfelső 5 lapját kidobom, majd belőle kiveszek egy varázskártyát, ami a Pot of Desires lesz. Mivel újabb 4 szörnykártya került a temetőbe, Sonafont ereje ismét erősödött, és így már 4700-as támadópontú. Én jövök. Mivel nincs szörnyem, ezért speciálisan megidézem a kezemből. Chunk forward, Chunks. majd pedig. Normál idézem, chunk rank. Gary would be like, hey, you too? Összehangolok! Szinkro idézés. For someone who discards you cards, you have a lot of cards in your hand. Az a pakli. Yeah, seriously. Ugyanaz, mint... Dehogy ugyanaz, mint a tiéd. Ne nevettes. A világért se kéne egy olyan elavult vacak. Obsolete. Szinkrometódus mára már sokkal kifinomultabb, mint azt te gondolnád. De mindjárt meglátod, hogy mennyire kevés is vagy hozzám képest. A Jump Speeder effektével a pakliból speciálisan megidézhetek különböző szintű tenor szörnyeket. Név szerint monoszinkron, blur szinkron és drill szinkron. Hey, that's funny. When I use it, I can only summon one Intuner from the deck. A körben már idéztem. Oh, what are you talking about? Oh, sorry, that was an alternate timeline. Akik összehangolok. Monoszinkronban. Szinkro idézés. Jelenj meg! Celestial Double Slash Shaman! Yeah. Képességével... He's got the right swing of memories in hand. A
szinkronnal hangolok össze. Synchro idézés. Jelenj! Samsara! Dragon of Rebirth! Lehetetlen. Az a pakli első kézből megteremtette 4 kártyával egy bestia feltételeit. Mégis mit akarsz megidézni? A harmadik bestia egy alter egómnál kellene, hogy legyen, nem? Fogd be! Egy cseppet sem érdekelnek az ostoba bestiás meséit. A 3 szinkro szörnyet összehangolom! Szinkro idézés. Jelennek Cosmic Blazer Dragon! Alright. I prepared to summon Red Nova. I genuinely believed it. Cosmic Blazer Dragon. Látod, Kaveza? A Grave That is a nem tudta counterpart to megállítani a shooting főszörnyet is. Quasar Dragon. Köszönöm, Jerry. Which is funny because it was showed up for like 5 pixels in an alternate timeline, but it's like that's not Cosmic Blazer, that's Shooting Star. De a Blazer képességein nem fogsz átmenni, te féreg! Mégis honnan szerzett ilyen baklit ez a srác? Egyáltalán ki ez? Ismer engem? Tisztában a bestiák létezésével? Oh, his name is Jerry as opposed to Gary. He's an alternate universe version of you too. Ezzel a pakliból kézbe veszek egy Doppel Warriort. Majd jöjjön a Tony, amivel kézbe keresem Junk Synchront és ledobatom a pakli felső lapját. Mivel nincs szörnyet értelemenni, itt lejöhet a pályára Unknown Synchron. Majd normál idézem Junk Synchron, és mivel túlelszörnyek vannak a pályában, visszajön a lemüllelt Kubor Hechagi. Még mit? Ha nekem 4 lappal kellett játszanom, ráadásul nem használhattam a Grave-et, akkor te sem fogod. Aktiválom a Blazer képességét. Kivonja magát a játékból, és ezáltal negálja Fuck you, dude. képességét. Majd el is pusztítja. Watch what Triangle does and cucking us over. Gondoskodni fogok róla, hogy megvált, hogy becsatlakoztál ebbe a párba. I didn't choose to be in this duel. I'm innocent. Kivonom Spinocerát, és így visszajön 3-as szintű lényként. Majd mivel a temetőből idéztem vissza szörnyet, lejön Doppel Warrior is. Sport összehangolom Doppel Warriorral és lehívom TG Hyper. So much for you can't use Graveyard's effect, I use Spore just fine. Doppel Warrior miatt kaptam 2 tokent. Az egyik tokent összehangolom Unknown Synchronnal, ide jön Formula Synchron, és a 2 szinkro szörnyet képességével húzok 2 lapot. Ez meg miféle tökéletlen szinkrópakli. Formula Nobody's perfect. TG Hyper Librarian-nel, Quibolt Hedgehoggal és az utolsó tokennel. Synchro idézés. Jelenj meg! Ascension Sky Dragon! You're not the only one with the Dragon Synchro. Ennek a sárkánynak annyiszor 800 támadó pontja van. Ahány lapot 3200 attack. viszont lefordítok 2 lapot, de így is marad 4. Végeztem. Most komolyan Ascension Sky Dragon. Ennél nevetségesebb már nem is lehetnél. Cosmic Blazer Kör returning végén a in Blazer place. visszatér a pályára. Mégis mi a franc bajod van velem? Where do I begin? Jó, olyan jól szórakozom a civakodásaitokon. I'm glad you're having fun. Én jövök. Edzésnek aktiválom a második Pot of Desire-et. A képességét már tudod. Majd aktiválom Xanafon képességét. Egy materiálért cserébe ismét használhatatlan. Joke's on you, I used a Graveyard effect anyway. Nem érsz el semmit. Még mit nem? Kivonom a Blazert, és elpusztítom a I'm unaffected by card effects. Oh wait, no, that has to be an activated effect. You just think the activation nobody calls that. Földeleművé változtatom. És így mivel 5 föld attribútus szörny van a temetőben, így speciálisan leírom. Grandcel's a monster reborn. A képességével visszahozom a temetőből Elemenszéből Ainát, az ő képességével pedig Mólin Lassiát. Ezúttal a barátod válik meg képességától. Gary has to lose 2 cards, which will reduce the power of his Cosmic Blazer rings. In this version, it's not set; it's like Slifer. Valamiért lisztelpapír. You got an alternate version of fucking Ascension Sky Dragon with that Junk Speeder. Elemenszéből a képessége miatt most minden szélelemű lesz a temetőben. Így 5 szélelemű szörnyem van, most pedig lehívom az új elementáló. I forget what this one does. Mikor ő megidéződik. Oh, it's Harpy's Feather Duster. The Jaggery Warren Stardust Respark. Mivel az Ascension Sky Dragonon már elég gyenge, ezért Grand Soil-al elpusztítom.
was in defense, I guess. Mielőtt a Blazar visszatérne, Jerry, téged most elintézlek. Windrose, Móli Lacia, támadjatok! A második főfázisomban 3 Elemental Lord szörnyemet fordítom össze. Így megidézhetem a 8-asra Coach Soldier Coach King Giant Train. Uh-oh. Aktiválom a képességét. Lemondok alul egy anyagot, így húzok egy lapot. És ha egy szörnylapot húzok, akkor sebzőzni van. Ez bizony egy szörnylap. Phosphorus. Ó, majd elfelejtettem. Ezt a It's not a once per turn. He can use it 3 times in one turn if he wants to. Jerry, újabb 800 pontot fogsz sebződni. So I guess the defense monster wasn't a freaking. I guess Ninja Sky Dragon wasn't a defense monster. Yeah, he's reminded of his own Berserker Soul where he kept throwing monster after monster after monster. That's because he stacked his graveyard with Pot of Avarice. És akkor már nem maradjon ki a harmadik sem. Lássuk. Úgy látom szeretném. A spell. You lucked out. Vagy mégsem. What? You lucked out. Or did you? Because you have to deal with me even longer. Hey guys, how's it going? Yep, he's got Red Nova. Figured as much. But I wasn't more careful than that. You call crouching like that resting? Ugh, it sounds uncomfortable. Ja, már kezdtem én is befásulni. You're all standing around, what A resting? dimenzió őröknek tök nagy seregeik vannak. Vigyáznunk kéne velük. Ugyan, forrá égetem az összeset gond nélkül. George, lehetne hozzád egy... You just did. Ki vele? Hogyan tudtál tüzet idézni? A vérjelen... I'm a firebender. Tudod, én is egy örökös vagyok, és hármunknak a jobb karján megjelent a vérjel, ami a bestiáink erejét hozza felszínre. I Az örökös see. bestiák idézése váltja ki ezt a reakciót. De azt nem tudjuk, hogy a másik 2 örökösnek milyen mértékben... Gary doesn't know his. I wonder what Akkor Gradions would have ezért been. kezdett el vérezni Gary karja, amikor megidézte a shooting vászát. Az meg lehet. George karja is kis hián leszakadt, mikor először lehozta a Red Noir. Same with Gary. And Gradion fucking died. Forrázúzhassam azt a sárkányt az örökösével együtt. Életem legboldogabb pillanata lenne, bassza meg. Túl sokat káromkodsz, George. Én vagyok a pusztítás örököse, ki a faszt érdekel? Készen álltok? What the? What? Did guard just teleport them into a headlock and stuff? Szeretem. Régóta szerettelek volna így látni benneteket. Ez aztán a pekkes helyzet. George, tudod mi a dolgod? Burn, bitch! Ez nem volt a tervben. Amint megszereztem őket, találkozzunk valahol. Bízok benned, Rico! Rohadék. Nem baj, a lényeg megvan. Negatron, vidd Jurát a megadott koordinátákhoz. A kapu megnyitásáig én is odaérek ezzel a bűnözővel. This way, fucker! Kihasználva egy dimenziótörést hátba támadtatok minket. Ti aztán jó It was betegedett. totally gonna start giving him Nem noogies tudunk and rázni stuff. még semmi egyebet, mint hogy cinkosa voltál Jurának. Eddig sokkal kevesebb letöltendő jár, mint amennyi neki fog. Gary, Azonnal you got a elrendeled. free arm, just punch him.
Sokáig tartott, mire megtaláltalak. Wrong. I didn't see that Látom, coming. megint rossz társaságba keveredtél. Mostly because I didn't recognize Ideje him. végre velem tartanod és befejezni, amit elkezdtünk. Nem folytat ő semmit. Súlyos bűnt követett el egy kártya aktivátorral, és nem mondjátok, hogy véletlenül. Oh fuck, invigoration. Lehetetlen. A Dimension Explosion első I like that prototípusa. invigoration is still Honnan brought up. szerzitek ezeket? Hát mégis I still know I got to Kretus keep tagjai its vagytok. status. Mikor megtámadták ezt a terrautót, nagyon sok ilyen It's a prototype, so it's probably nowhere near as powerful as mert the ti new nem ones, szedtétek but össze a still, szemetet. I like Bárki that. rájuk akadhatott. És attól, hogy ott volt hagyva, az azt jelenti, hogy már föl kell szedni és ellopni? Ezért súlyosan megfizetsz. Látom, tisztában vagy a két találtlav erejével. Most párbajozni fogunk. A Tét, Jura és a két lap. Ha én nyerek, nem üldözitek tovább Jurát. Ha veszitek, tiétek a két lap, és elzárhattok engem is. Nem vagy abban a helyzetben, hogy alkudozgass velem, de most már igazán felbosszantottatok, úgyhogy minden erőmet beleadva végzek veled. Mit csinálsz, Raúl? Semmi értelme ennek a párbajnak. Fussunk innen! Kiszabadítom a barátomat. És ezért minden kockázatot Friend. Yours doesn't even Pot of like you. Extravagance. Az extra paklim 6 lapjától megszabadulok, hogy húzzak 2 lapot. Ezután megidézem Sting the Poison I'm sure that Edro will be happy that there's a new. képességével, kezembe adom Actually, no. Fimbot. I was going to say there's definitely a new, Fimbo more pedig a insect saját support, but it's képességével link le is jön a up, so mezőre. that wouldn't help him very Hármas much at all. Fimbot. És a There's kettes no szintű links here. Stinget. Összehangolom! Szinkroidézés! Jelenj meg! Bazusza! Ich bin the Then Bullseye. again, even if there are no Speciálisan links, you can megidézhetem still use the kérfelemre. monsters. A két szörnyem képességével pedig If one of them is 200-200 even just be like, hey, just summon elveszek 3 from the tőle, deck. That's fine. lefordítok egy lapot. Everything's easy using the synchro material. Lényeglek. A Pendulum zónámra helyezem Master Pendulumot és Skullcrobat Jokert. Ezek Skullcrobat, enjoying his time up the ban list while it lasts. 4-es és 7-es szint között. Pendulum idézés. I'm hoping he doesn't go back on, but I'm not as bad as he does. Dragon. Kijátszok egy Raideki. Yeah, shit. Így már semmi nem állja útját, hogy az odáig direktbe rátámadjon. Vége a körömnek. Aktiválok 2 varázslapot. Revival és Summoning Swarm. 2 szörnyemet. Azusát és Pint. Visszahozom a temetőből az ő képességükkel. 400 életpontot elveszek tőled. Azusza, egy 5-ös szintű tuner. Pint pedig egy 1-es szintű nem tuner. Így a 2 szörnyet összehangolom. Szinkroidézés. Jelenj meg. Halberd, the charge! Ne aggódj. Nem csak képességekkel foglak sebezni. Halberd képességével. Oldás támadó ereje. Megfeleződik. Nice. Halberd, támad meg a sárkányát! But it's a pendulum, so it'll just come back anyway. Mivel Halberd sérülést okozott. Minden Battle Wash után 200 életpontnyi sebzést kapsz. Jöhetsz. Each of his battle wasps in the graveyard, Odddice az extra pakliba került a which is still 2. Wait, no, 4, because he had to summon in a surge the first time. Jöjjön a varázslat. Pendulum Exit. God damn it, Malik! Damn you, Trip Gaming! Másiknak a szintjeit. Vagyis a Skullcrobat Joker most fel fogja venni a Master Pendulum szintjét. Best disease. Pendulum szörnyet összefordítom, hogy megidézhessem Dark Rebellion X10 Dragont! Dark Rebellionnak a képességét használom a The Halberd. You have my attack, I'll have it back. És az elvesztett támadó pontokat a saját magáéhoz adja. Micsoda? Odddice Pendulum Dragon, üsd le a Halberdet! Man, I want to see these Dimension Guardians during MR4. They'll be like, the fuck? Én nem veszíthetek az extra paklimban. Még ott van minden, ami kell.
Megidézem Airblastet. A Well, you képességével shouldn't pedig banish six of it visszahívom with Pint. a lot of extravagance. Őt már ismered. Aktiválom az Insect Imitation. Pint a Paklimból egy magasabb szintű rovarra cserélem. Jelenj I see meg, what you're doing hűséges already. társam. Infernity Beetle. Because that's a dark Sötét insect. uneremet. Una. És a rovaromat. Összehangolom! Szinkróidézés. Jelenj meg! Underground Arachnid! It's good thing you didn't banish this with extravagance. But Raoul, you still never got any Xyz monsters. Oh wait, I don't need Xyz monsters. Felszereli magára. Pedig csata. Now I have an Xyz monster. Halbert, támad megoldást! Arachnid! Közvetlen támadás! Mivel Halbert támadott, ezért megsebed. Emiatt pedig Azusa visszatér a pályára védekezni. Hogy megvédjem Halbertet is, kivonom a Revival Swarmot a You're gonna lose. Az utolsó lapomat pedig lefordítom. Húzok. Tiszteletre méltóak a képességeid. Pont ilyen párbajozókat keresünk dimenzióőrnek. Kár, hogy egy bűnöző társa vagy. A Pendulum zónámra helyezem Oath Dragon Magician-t és Odd Dice Arc Pendulum Dragon. You lost your scales earlier? Pendulum idézés. Jelenj meg Odd Dice Dragon és Odd Dice Pendulum Dragon. Great. És most jöjjön egy újabb gyönyörű sárkány. A 2 hetes szintű szörnyet. Összefordítom! Try to activate best deck Xyz. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg! Dark Antelion Dragon! This thing is much better than its manga counterpart, because his manga counterpart has no effect. Antelion képessége hasonló a I don't even think it shows up in the manga. Wait, no, I think it, it does, just not until at the very end. But I had to ram it at the last second. Albölgyet támadva kivégezlek. Aktiválom a lefordított lapomat. Vavok! Ooh, nice! Átokverje a szánalmas csapdalapjaid, ez már tényleg az utolsó köröd lesz. Good thing you had that trap card. I honestly believe everyone was going to lose. Ryder, shut the fuck up. Mégis mit tehet? Ez alap. Ez most nem segít. Csak egy esély maradt. Raúl, te ennyi év után ismét elém állsz. Nem fogom hagyni, hogy átvedd az irányítást az elméd felett. Fizikailag már úgysem tudsz megjelenni, mert elpusztították a tested. De a halálodkor beszéltél nekem egy dologról. A tested el fog pusztulni, de az elmédben örökké ott leszek. Hálás vagyok neked ezért a kevés időért is, amíg élhettem. Minden reményem beléd fektetem. Sose felejtsd el azt, hogy te és én egyek vagyunk. A hatalmam és a képességeim ott vannak mélyen a te szívedben is. Egyszer eljön az idő, mikor az én erőmre kell támaszkodnod. Ezzel arra céloztál, hogy ez az erő mindig is bennem volt? Te és én egyek vagyunk. Használd fel a térfeleden lévő szörnyeket, és kösd össze kettőnk vágyait! A pályában lévő 2 hatos szintű szörnyet összefordítom! Everyone has these alter egos in their heads. Nehogy még egyszer átod magad Rydernek! Too late. Already doing it. Jelenj meg, Inzektor! Exabeetle! Micsoda? Exabeetle első képességével Airblastet felszerelem rá a temetőből. A második képességével leválasztok róla egy anyagot, és elküldöm a Call of the Hound ide, és a te szörnyedök pályára. Well, crud. Teszed le a támadó pontjára. Azusa még itt van. Üssétek ki! Well done. Ne! Negatív életjelei megszűntek. Rohadékok, mégis miféle erőket birtokoltok még?
This is looking less like you kidnapped him and more like you're hugging him. Most már kezdtem zsibbadni. Hadd áruljak el valamit, kedves Dan. Ahogy látod, én egy elég nyugodt természetű ember vagyok. De nagyon nem szeretem, hogyha a terveim nem úgy alakulnak valaki miatt, ahogy én azt elterveztem. Az előző párban is... Well, Ryder helped you out, so I bet that was part of the plan. Nem kell visszafognod magad. Párbajozzunk egyet úgy, hogy mindkettőnk beleadja a pakli teljes erejét. A mocskos kényszerpárbajotokra úgyse válaszolhatnék nemmel. Legyen hát. Viszont az én paklim elképzelni sem tudod, milyen magaslatokig képes emelkedni. Még mi dimenzióőrök is kételkedünk abban, hogy hol van a pakli erejének határa. Ezt örömmel hallom, mivel így egy izgalmas párbaj lesz. Don't let me down. Oh, you let me down. Well, that's another thing. This was an interesting episode of Hungry 7 Heritage. I enjoyed it. It's good to see Raoul back again. And now him and Ryder get some more stuff. Ryder isn't completely dead, but now he's a part of Raoul. Hopefully this isn't one that won't take over again. It's more like a guiding thing. Sort of like how Gary Positive would, in a sense. Everyone has these alter egos in their heads telling them what to do. At least all the main characters, right? Still, I'm just happy that Raoul wasn't just, you know, discarded like he was in the original timeline, where he just kind of disappeared until we need to bring him back again. And it's good to see that he's trying to get back together with Yura. I imagine Raoul is probably going to be taking the place of David going forward due to stuff happening with David. But hey, you know what? That gives us a chance for Raoul to get some more screen time, which is good. I like his character. And so, you know, this is just me theory cracking, of course. This isn't like me being, you know, this isn't like me trying to give you confirmed facts of what's going to happen going forward. This is just what I think is going to happen. You know, not facts. And, yeah. Gary got stuck into this duel with the bad guy, and stuck with this guy who's a total jerk, named Jerry. Given the fact that his names are similar and he plays such a similar deck, I wouldn't be surprised if he... Okay, I don't think he's a Gary counterpart, but he could be like... I don't know. It just seems so similar. I don't want to say this is like future Gary, because that's ridiculous. He doesn't exist anymore, but it just feels oddly similar. But I guess just the similarities can happen. And that and Gary kind of just needs a rival character to go against. It's a dick. You know, everyone needs a rival, and it can't be Corey anymore since they're friends now. It can't just be always against the bad guy. Still, I'm interested in, but it's just, Apparently Jerry and this guy who doesn't use his hands go way back, so apparently he's been causing all these problems and he's the reason behind Invigoration and Dimension Explosion, so it's going to be more interesting to see, because they got more of this, and these cards we have are only the tips of the iceberg. Invigoration being the, Invigoration was a prototype, and Dimension Explosion was just the first test. Which is saying something concerning the fact that Invigoration be the first test, but it could be a failed prototype. That's always a possibility. So, Invigoration here, just a test, and I just gotta find the friggin' thing. Anyway, okay, so Jerry doesn't have a, not Dimension Dragon, a, Legendary Beast thingy. So, yeah, he can't be a Gary counterpart, because only Gary counterparts have these things. Yeah, that's true this time, because Gary has shooting well, then again, Gary was given his from his grandfather, so, and he's not a Gary counterpart. Would your heritage count as a counterpart of you? Am I a counterpart of my own father? Screw it. Hungry 7 is confusing enough, I don't need to make it more confusing. Here it is, yeah. These two guys. I still have them, I just had to do some digging. I still have the, Legendary Beasts too. I just I do some digging for them. And of course, we can't forget the most legendary of them all. This fucker. I love it. I hate it, but I love it. But yeah, I like that the big plan of this is that them essentially going, Hungry 7 is too complicated. We're gonna simplify it. That's what Heritage friggin' is. It's a simplification of Hungry 7 originally because it was too confusing. And now the bad guy's plan is to make Hungry 7 less confusing. Does this mean that it was a bad idea to try to reboot Hungry 7?
It kind of seems that way, or it's one of those where it'll be like, well, it's kind of a gray area where they could be bad, but they could be good. I don't know. It has good causes, but it's also kind of but you're also killing thousands, so it's like, is it good? Probably not. It's just one of those things. It's just funny just to be like, Heritage will be a reboot of Hungry 7 to make it more understandable. The bad guys of Season 2. We're gonna make Heritage more understandable. Does this mean that the big goal of Heritage is evil in the end? Kinda, but the original timeline isn't going anywhere. But then again, they don't even know there is an original timeline, so I wonder if Cosmic Blazer is going to be a, well, actually, I think Cosmic Blazer became a Arc Hyper Legendary. That's right, because once they used Red Nova, they made their own types of Arc Hyper Legendaries, and then gave it to Rico, who then used it to make his own universe, and everything went to hell, and he got them back at the end of Relative War. Yeah. So, oof. So, typically he has an Arc Hyper Legendary, but it's not a true Arc Hyper Legendary. It's complicated, okay? I don't know if this thing is an Arc Hyper Legendary in this timeline. Probably not, but it could be a very powerful creature. Not up there with the gods, but on a level of its own. And this guy having Elemental Lords is interesting, the guy in the church, so... I like how Gary just got fucking roped into this duel in the first place. Just be like, okay, I guess I'm fighting a bad guy now. I didn't choose this. It'll make this mistake for becoming a part of this. I didn't want in this in the first place. I got locked into this. I just wanted to play card games, man. Or maybe I'm just forgetting important stuff from the previous episode. Could be both. Either way, this is a good episode of Hungry 7. I'm glad I checked it out. Maybe I should check out the previous episode again just to make sure. But then in the last episode, what happened? Corey dueled his father, and Garrett is not signing mark. So not much that would be that valuable at the moment, at least. And now we're probably gonna get more duels with Rico and George. And apparently George is a troubled past because he controls fire powers and accidentally burned Katara. Oh wait, sorry, no, that's a different show entirely. The sad thing is that some people will get that and some people won't. I don't know. Maybe I should just be grateful that people understood in the first place. Either way, yeah. It's just nice to see Hungry 7 again. Even Gary's got Burnout IRL. It's just nice to see it once in a while. He doesn't have to do it every single 2 weeks or something like that. And I'm just happy when I do get to see it, you know? I'm a simple guy like that. Sorry, I should... And that's a sign I should stop. So yeah, I enjoyed it. I'm glad I checked it out. All that other stuff. Good to see more of Hungry 7. Later.